Megbeszélés a Pécsi Áldozatsegítő Központban. Király Nóra miniszteri biztos látogatott el ide, hogy tájékozódjon az iroda működéséről. Erről tájékoztatót is tartottak a megbeszélések után. Én most már lassan egy éve felelek az Igazságügyi Minisztériumban azért, hogy az áldozatsegítő központoknak minél nagyobb nyilvánosságot adjunk. Lássák az emberek azt, hogy baj esetén van hova fordulni. Pécsen az egyik legjobban működő áldozatsegítő központ található, és az országjárásom keretében mai napon ellátogattunk miniszterhelyettes úrral ide, azért, hogy saját szemünkkel, illetve saját fülünkkel megtapasztaljuk azt, hogy milyen munka is zajlik itt. Országosan jelentős segítséget nyújtanak az áldozatsegítő irodák. Szeretnék elérni, hogy minden vármegyében legalább egy ilyen központ létesüljön, aztán lehet majd bővíteni is, mondja a miniszteri megbízott. Tízezres nagyságrend az, akiknek országos szinten segítünk, 16 áldozatsegítő központ működik, 4 áldozatsegítő pont, illetve ugye az áldozatsegítő vonal, és hamarosan nyílik a következő központ Győrben, és utána még van hátra 3 vármegye, ahol szeretnénk jövő évben megvalósítani ezt a központot, és akkor utána majd meglátjuk. 2010-ben még több mint 14.500 regisztrált bűncselekményt rögzítettek az akkori rendőrségi beszámolókban. Már ez a szám jelentősen csökkent, mondja a vármegyei önkormányzat elnöke. Közel a harmadára esett vissza, most 5500 alatt van a regisztrált bűncselekmények száma Baranya vármegyében, azonban mindannyian tudjuk azt, hogy annak az embernek, családnak, személynek, aki bűncselekmény áldozatává vagy sértettjévé válik, az is sok, ha ő adott esetben, ő az az egy bűncselekmény egy településen, amely regisztrációra került. Éppen ezért fontos, hogy legyen az államnak, a kormánynak olyan szerve, amelyre számíthatnak a bajba jutottak. Baranyában ez hatékonyan működik. A bűncselekmények áldozatai többféle segítséget kaphatnak a központban, mondta a központ koordinátora. Ha valaki bűncselekmény áldozatává vált, kaphat jogi, pszichológiai, érzelmi segítségnyújtást, vagy akár a bűncselekmény következtében keletkezett krízis helyzet enyhítését szolgáló természetbeni vagy pénzbeni támogatási formákat. De nem csak a bűncselekmény áldozatai azok, akik felkereshetnek minket, abban az esetben, hogyha már van büntető eljárás folyamatban, hanem azok a személyek is felkereshetnek, akik még nem tudják, hogy vajon tegyenek-e büntető feljelentést. Olyan esetekről lehet szó, amikor a családi kapcsolati rendszerben ér valakit bántalmazás. Előfordulhat olyan eset is, amikor valaki egy kapcsolati erőszak áldozata látja, hogy az élethelyzete drasztikusan megváltozna abba az esetben, hogyha ebből a kapcsolatból kilépne, de tele van csupa kétséggel. Mi lesz majd a gyermekemmel? Hogy alakul majd a válásnak a folyamata? Szakértő fogja majd vizsgálni? Ez már bűncselekménynek minősül? Lehet olyat, hogy vélet szálláshelyet igényeljek abban az esetben, hogyha esetlegesen a bántalmazó fél nem nyugodna bele abba, hogyha elmenekülnék? Ebben mind-mind segítséget kap tőlünk az áldozatsegítő központba. A Pécsi Áldozatsegítő Központ 4 éve működik. Eddig 6000 áldozatnak segítettek. Ehhez szükség van a rendőrség közreműködésére, hiszen ők azok, akik felhívják az érintettek figyelmét erre a szolgáltatásra.